Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit Stockholmból. Aki megnézte az előző részt Malmöből, azt tudja, hogy hogyan kerültem ide. Svédország volt az egyedüli opció, ahol kb. Most mindenféle megszorítás nélkül, koronavírusos megszorítás nélkül lehet utazni. Utána, miután Malmöt bejártam, vonattal átutaztam Stockholmba. És hát, aki ide látogat és nagyobb büdzsével gazdálkodik, annak inkább a repülőt ajánlom, és vonattal 5 és fél órába telt, amíg ezt a távot teljesítettem. Mondjuk 630 km körül volt, úgyhogy ez igazából érthető. A repülővel viszont csak egy órával telik, viszont sokkal-sokkal drágább. Nos hát, amit Stockholmról Dióhéjban érdemes tudni, az az, hogy már a jégkorszak után is éltek itt emberek, időszámításunk előtt 8000 körül, úgyhogy nagyon érdekes, találtak ebből az időszakból is a régészek és a történészek különböző maradványokat, és ezt a tényt bebizonyították. Viszont utána egy óriási lehűlés következett ebben a térségben, ezért az emberek délre vándoroltak, és nagyon sokáig vissza sem tértek, szóval lakatlan volt ez a régió. Aztán a vikingek időszámításunk előtt 1000-ben telepedtek le ide. A legrégebbi svéd krónika az Eriks Krönikan, az amelyik először említi Stockholmot, méghozzá úgy, hogy 1252-ben Birger Magnussen, svéd államférfi az, aki megalapítja ezt a várost, méghozzá amiatt, hogy a tengerről érkező fenyegetéseket vissza tudják verni, ugyanis a 12. század közepén volt egy hatalmas pusztítás a régióban, a karéliaiak fosztogattak itt, és emiatt volt szükség egy erődítményre itt ebben a térségben. És hát emiatt is igaz volt talán az egyik névtörténeti teória, miszerint Stockholm az erődítmény, szigetre épített erődítményt jelent, ugyanis Stock az németül erődítmény, viszont van egy másik teória is, mely szerint a stock a svédül farönköt jelent, és innen származik a név, Holm pedig szigetet. És hát jelenleg 700 ezer ember él körülbelül Stockholm városában, de hogyha az egész metropolis övezetet, vagyis ahogy ők hívják a Stor Stockholmot figyelembe vesszük, akkor 1.700.000 emberről beszélhetünk, ami hát azért elég sok, ugye, hogyha Budapesttel összehasonlítjuk, ott is 2 millió ember él a fővárosban. Ami még érdekessége Stockholmmal kapcsolatban az az, hogy 14 szigetre épült, és ezeket 53 híd köti össze, ezért Észak-Velencének is szokták nevezni a várost. És hát említettem a malmöi kisfilmmel kapcsolatban is a Hanza szövetséget, a német Hanza szövetséget, ami egy kereskedelmi szövetség volt igazából. Akkor indult Stockholm gazdasága is virágzásnak, amikor ez a Hanza szövetség Stockholmot is befoglalta a kereskedelmi piacba. És emiatt nagyon érdekes, hogy Stockholm városi tanácsában a 13. századtól egész a 15. századig fele német volt, tehát a tanácsosokból, hát 24-en voltak, ha jól emlékszem, akkor ebből 12 német volt. A még érdekes amúgy a városnak kapcsolatban, rengeteg a zöldövezet, és emiatt Európa negyedik legtisztább levegőjű városa. Úgyhogy emiatt is érdemes talán ide ellátogatni, hogyha az ember egy olyan városi túrát akar beiktatni, ahol még a levegő is friss. És hát más érdekességeket is el fogok nektek még mesélni a városok kapcsolatban, de először is nézzük meg a svéd királyi palotát. Meg is érkeztünk. Most a Stockholmi királyi palota.
Maga a palota hatalmas, lehet, hogy ezt már bent is észrevettétek. 1430 szobából áll. Nyilván ebből nem minden látogatható, tehát ahol most éppen járkálok a múzeum részlegen, csak bizonyos kiállítások, bizonyos termek nézhetőek meg. És ahogy mondtam, ez a királyi család főszékhelye, tehát mai napig is használják bizonyos ceremóniákhoz és bizonyos különleges delegációk, diplomatai delegációk fogadásakor. De mindenképp érdemes ide ellátogatni, ugyanis tényleg gyönyörű. Maga a palota 18. században épült barokk stílusban, és a díszítései belül főleg rokokó stílusjegyeket képviselnek. A palotát azt évszázadokon keresztül bővítették, és így is alakult ki ez a hatalmas szobaszám. Nem tudom, hogy ez rekord Európában, de nem igazán hallottam még ilyen hatalmas királyi palotáról. Pedig van jó pár Európában, de ez talán ez a legnagyobb. Hatalmas tárgyalóterem. Láthatjuk, itt is elég sokat renoválnak azért. Kronor Múzeum nem is volt nyitva. Ez a Kronor, ez egy nagyon régi vár volt, ami még a királyi palota megépülése előtt, jól emlékszem, akkor 16. században készült el. Ez volt itt az első vár ezen a környéken. Rosszul emlékeztem, pontosítanom kell, már 16. században megvolt ez a Kronor nevezetű erődítmény, az első erődítménye Stockholmnak, és méghozzá a városalapító Birger Magnusson volt az, aki az építkezést kezdeményezte. Hát nagyon nagy kár, hogy oda nem mehetünk be, zárva a renoválás miatt, ugyanis van egy 16. századbeli várfal is, ami még megmaradt,
véletlenül egy várfal, és azt sajnos nem nézhetjük most meg. De hogyha ti majd ide látogattok, és akkor már nyitva lesz, akkor ez egy fontos információ, hogy a Kronor nevezetű múzeumot, ami a középkori vár történetét elmeséli, ez mindenképp érdemes meglátogatnatok. Ez pedig a Storkirkán, vagyis a nagy templom. Hívják Stockholms Domkirkánnak is, vagyis Stockholmi katedrálisnak. Azért érdekes ez az épület, mert ez a legrégebbi templom Stockholmban. 1306-ban épült meg, viszont a 18. század közepén intenzív módosításokat végeztek rajta, és szinte újjáépítették barokk stílusban. Ez a stockholmi püspök székhelye. Még egy érdekesség a templommal kapcsolatban az az, hogy itt volt a reformáció után az első svéd istentisztelet az egész országban. Itt ünnepelték meg a luteránus hit bevezetését. És 2010-ben pedig itt volt a királyi család sarjának, Viktória hercegnőnek az esküvője Daniel Westlinggel. Egyéb érdekességek Stockholmmal kapcsolatban. Itt nincs hajózási engedély, tehát bárkinek lehet csónakja, kisebb hajója, és akár egy barkács üzletből is összetákolhat magának egy bárkát, és azzal itt nyugodtan hajókázhat. Ezzel kapcsolatban még azt is olvastam, hogy halászni és gombászni is szabad bárhol, még privát területeken is, tehát átmehetsz a szomszédhoz, ha látsz egy jó kis kalapos gombát és leszeteted nála. Na jó, most egy kicsit túlzok ezzel, de ugyanúgy be lehet hajózni olyan privát helyekre, ahol mit tudom én, saját birtoklású sziget vagy ilyesmi. Minden évben itt hagyják át a Nobel-díjat Stockholmban. Stockholm termeli meg az ország egyharmadának a bruttó nemzeti össztermékét, tehát el tudjátok képzelni, hogy milyen magas szintű gazdasága van, és milyen hatalmas az életszínvonal itt a svéd fővárosban. A város föld alatti hálózata a világ leghosszabb művészeti kiállításának is számít, ugyanis mindenféle festményekkel, szobrokkal és mozaikokkal van díszítve. Gondolom ismertek a halloweeni szokásokat, amikor főleg a gyerekek beöltöznek boszorkánynak, meg ilyesminek, és aztán házról házra járnak, és aztán kapnak ilyen édességeket, meg sütiket, meg hasonló dolgokat. Most az az érdekesség, hogy itt ez pont fordítva, húsvétkor öltöznek be a svéd gyerekek, így, és húsvétkor járják így a házakat. Másik tény, ami még nagyon meglepő, ez inkább a repülőgép rajongóknak való. A stockholmi Arlanda repülőtéren van egy Boeing 747-es, ami be van rendezve hostelként, tehát megszállhatsz a repülőgépen. Kíváncsi vagyok, hogy alakították ki ott a kabinokat. Hát ez túl messze van tőlem, szóval most ezt nem fogom kipróbálni, de hogyha majd egyszer az Arlanda repülőtér közelébe járok, akkor lehet, hogy ezt is útba ejtem majd. Stockholm óvárosában vagyunk. Igazi középkori időutazás. És rengeteg kicsi, szűk sétáló utcát találhatunk itt, régi épületekkel. Gamla Stan, lehet, hogy Stan. Ez a neve Stockholm óvárosának. Én személy szerint imádom az ilyen kis utcákat.
pedig Stockholm legkeskenyebb utcája. Igen, ez egy utca, 90 cm hosszú. Elnézést, 90 cm széles. És Morten Trotzig nevét viseli. Ő egy középkori árus volt, aki zaptól elkezdve ezüst evőeszközökön keresztül mindennel foglalkozott, mindennel kereskedett, meg végül is az lett a vége, hogy egy ilyen beszerző útja során halálra verték. Hát látom, itt nagyon összefirkálták ezt, annyira nem a középkori feelingű most így ez a szűk utca, de elképzelhetjük, hogy hogyan nézhetett ki. 16. században készítették ezt az utcát, úgymond, hát konkrétan utcának van megnevezve, de nevezhetnénk egy egyszerű ösvénynek is. Pedig a Montelius Wagon, ez is egy ösvény, ami egy nagyon szép kilátóhoz vezet. Látom, valaki nem a keményebb kapaszkodót választotta, ahogy én. Hűha, azért aztán tényleg megérte felmászni ide. Olvastam, hogy jó lesz a kilátás, de azért nem gondoltam volna, hogy ennyire gyönyörű lesz. Riddarholm szigetén vagyunk, ahol Riddarholms kirkán, vagyis Riddarholm temploma a legnagyobb látványosság. Ugyanis ez a svéd királyok temetkezési helye. Egészen pontos 1950-ig volt az. 1664-től. Eredetileg itt egy ferences kolostor állt a 13. században, és ennek felhasználásával épült jelenleg gótikus stílusú templom a 15. században. Főtere, Störtorget, rengeteg gyönyörű régi házzal. Már a 13. században is volt itt egy tér, mondtam, hogy akkor alapították a várost. Itt szokott lenni a karácsonyi vásár is. Ezelőtt 120-ban volt itt egy hatalmas vérfürdő, amikor az ánok 90 svéd képviselőt kivégeztek.
elég tipikus Skandináviában ilyen többféle színre festeni az egymás melletti házakat, épületeket. Láttam ilyet Torshavnben is, Feröer-szigetek fővárosában, akkor Kopenhágában, Dániában is, utána a Nyhavn, az új kikötő. Itt is hasonló színeket találhatunk. Pedig a Brunkenberg alagút, ami egy gyalogos alagút, 231 méter hosszú, hegyen keresztül visz át. Második Oscar építette 1886-ban, ami láthatjuk ott a címeren. És ilyet sem láttam még, hogy egyszerűen gyalogos forgalomnak egy ilyen hosszú alagutat készítsenek. Igen, annyira kicsi utcák vannak itt. Ez pedig Stockholm egyik legközpontiabb tere, a Sergels Torg. Johann Tobias Sergel 18. századbeli szobrászról nevezték el, akinek anno itt volt a műhelye. Kultúrház lehet, Kultúrhuszet, valószínűleg nem néztem utána. Városi színházzal egybe fonódva, Stadttheater. Itt mindig felszólítják az embereket a távolságtartásra, de ez annyira nem működik. És maszkot sem visel senki. Talán az tényleg egy nagy plusz, hogy nagyon tiszta a levegő, ahogy mondtam, a negyedik legtisztább egész Európában. Gondolom érdekelt titeket, hogy ki van az első helyen, Zürich, svájci város, második helyen Kopenhága, és harmadik helyen számomra a legmeglepőbben Bécs. Ott is sok a zöldövezet, azért legyen a forgalom is, úgyhogy nem gondoltam volna. Ezek a kis mólók itt. Ez a szép még Stockholmban az rengeteg ilyen kis kikötőre bukkan az ember, amiatt, hogy ennyi szigetre épült. Ott a másik oldalon pedig már Djurgården szigete, nem tudom mennyit, hogy jól ejtette neki. Az egyik leghíresebb sziget itt Stockholmban, ugyanis helyiek és turisták is nagyon kedvelik. Rengeteg szabadidős tevékenység van ott, nem csak egy csomó múzeum, hanem lehet biciklit és kenut, csónakot is bérelni, amivel fel lehet fedezni itt a környéket. És amit én nem fogok kiadni, az a Vasa Múzeum, amiben egy hatalmas viking hajót találhatunk.
azt fogjuk most mindjárt megnézni. Csak először át kell keljünk a hídon keresztül az másik oldalra, Djurgården szigetére. Ha nem más, akkor a fociból ismerhetitek, ugyanis a Djurgården futballcsapata volt az, aki a svéd bajnokságot megnyerte a múlt szezonban, és ezáltal a Bajnokok Ligájában is indult, a Ferencvárostól kapott ki 2-0-ra idén nyáron. Itt vagyok a Vasa Múzeum mellett, de sajnos nem lehet bevenni. Az van kiírva, hogy a koronavírus terjedését szeretnék ezzel megállítani, ami hát jó nagy hazugság, ugyanis tegnap a Királyi Palotában mindenkit beengedtek simán, és elég sokan is voltak. Nem tudom, kit akarnak ezzel megetetni, ugyanis a múzeum kerítése és környéke körül pedig renoválásokat, felújításokat végeznek, úgyhogy szerintem inkább ez az indok. Mondjuk belül nem volt senki sem. Mindegy, belül nem láttam, hogy milyen felújításokat végezhetnek, de valószínűleg ott is. Ez Svédország leglátogatottabb múzeuma, ugyanis ki van állítva egy 1628-ban épült viking stílusú hajó, ami a svéd királyi flotta gyöngyszeme kellett volna legyen. Viszont már legelőször, hogy vízre helyezték, egyből elsüllyedt sajnos. Ez amiatt volt, hogy akkora hatalmasra építették meg, ami hát az lett volna a világ legnagyobb, tehát legalábbis a térség legnagyobb hajója. És ezért is, ahol olvastam róla, Titanickal vontak analógiát, de hát nyilván ez eléggé eltúlzott analógia. Viszont a korának egyik legnagyobb hajója volt, ez biztos, és emiatt, hát ugye még akkor evezőkkel és hasonló dolgokkal hajtották a hajókat. Igen, szóval végül is ez a hajó, ez elsüllyedt. Viszont 1968-ban hatalmas erőfeszítésekkel sikerült ezt a hajóroncsot felhozni, és olyan szinten restaurálni, hogy állítólag ezt mondják 95%-a a hajónak az eredeti állapotban van, és emiatt is Svédország egyik leglátogatottabb múzeuma. Nem tudom, hogy mikor fogok ide még egyszer eljönni, talán hogyha majd Magyarország összekerül Svédországgal újra, és itt fognak játszani mérkőzést, akkor majd sikerül majd beiktatni ezt a múzeumot is, és akkor készítek róla majd egy külön kis filmet, egy külön videót csak erről a hajóról. Egyébként most lett egy hatalmas biznisz ötletem, lehet, hogy rengeteg pénzbe kerülne, na jó, biztos, hogy rengeteg pénzbe kerülne, de mi lenne, ha Titanic roncsait is kiemelnék és egy múzeumban kiállítanák. Hát nem tudom, hogy ez jogilag kivitelezhető lenne, de biztos hatalmas befektetés megtérülne, és ez a Vasa múzeum is, ahogy mondtam, leglátogatottabb Svédországban, és évente 1 millió turistát vonz be, és 160 svéd korona a belépő, ami 16 euró, ami pontosan 16 millió euró bevételt jelent, mert nyilván fenntartási költségekkel is számolni kell, és itt túlságosan bejelente a részletekbe, de szerintem lenne benne egy kis bevétel valószínűleg. Az abban rajongóknak ezt is ajánlom, én nem fogok most bevenni, de akit érdekel, nyugodtan. Itt tényleg mindent lehet találni. Háttérben van egy vidám park is. Ez a Unibacken, ez pedig egy olyan inkább gyerekeknek és családoknak ajánlott múzeum, ahol Astrid Lindgren meséinek figurái kelnek életre, Harisnyás Pippi és a többiek. Oda is érdemes ellátogatni, szóval a családoknak is ajánlott a Djurgården, de akár a különböző likőröket kedvelőknek is, és van egy külön likőrmúzeum, azt is ki lehet próbálni. Hát ezek közül én most egyikbe sem fogok ellátogatni, leszámítva ezt a Skansent, ami egy tradicionális falumúzeum. Mindjárt megnézzük közelebbről, és mesélek többet is róla. Itt is vagyunk a Skansen bejáratánál. Ez a világ legrégebbi szabadtéri múzeuma, és itt rengeteg
svéd hagyományos házat és épületet tudunk majd megtapasztalni. Akit annyira nem érdekel az építészet, mint engem, az talál itt egy állatkertet és egy akváriumot is, ezért pluszba kell fizetni. Nézzük meg, hogy mi van bent. Régi szélmalmok. Ezeket Ölandból hozták ide, hol főleg télen, amikor nagyon nagy szél volt, akkor őrülték meg a búzát ezekben a szélmalmokban. Több mint 2000 szélmalom volt Ölandban 18. század közepén. Ebből párat sikerült megmenteni, és az egyik itt van kiállítva. Ez pedig egy postaépület, Vizerum nevezetű településről, 1900-on épült. Érdekes ez a múzeum, hogy Svédország különböző területeiről idehoztak egyes épületeket. Így alakult ki ez a falu múzeum. Linderödi malac. Tényleg másképp néz ki, mint ami nálunk van. Egyébként ilyen falusi tanyák végig vannak nálunk még most is. Talán a tető az kicsit modernebb. Kicsit verekednek, ahogy látom. Ne pont akkor adják abba, amikor a kamerát oda viszem. Az ilyen mohás tetejű házak inkább itt éjszakon jellemzőek. Hogyha a Feröer-szigeteki videót még nem nézitek meg, akkor most belinkelem nektek. Ott is rengeteg ilyet láttam. És ott nem falu múzeumban, hanem tényleg most is ugyanúgy néznek ki ezek a házak. Ugyanolyan mohás tetejűek legalábbis. Pedig egy tipikus középkori malom, ugyanis a vizet a hegyről egy ilyen fa vezeték segítségével, ilyen csúrlóval hozták be a malomba. Az épület pedig Halland provinciából, Halland megyéből van, nem összekeverendő a Dortmund-Norvég csatárával. Skvalskvarnen. Érdekes. Thank you.
Hát ez aztán az érdekes templomtorony, harangtorony. 1730-ban épült. Ilyet lehet csak itt találunk, skandináv területen. Ez pedig egy tipikus szami kunyhó, 12. században így nézett ki. Nyilván nem akkor a lakattal lezárva, mint itt. Ilyeneket építettek a hegytetőre. És ilyeneket is. Így követték a rénszarvas csordákat. Úgy tűnik, valaki nagyon húzza a lowbird itt. Még feltűnt, hogy mindenütt nagyon tisztaság van. Legyen az park, közterület vagy kikötő, bármi. Szent János templom az is nagyon szép. Városháza épület 1923-ban épült, hatalmas épület. Itt szokták tartani a Nobel diátadó gála után a banketteket, magát a gálát pedig stockholmi koncertteremben rendezik meg. A hatalmas épület. És gyönyörű is. Rathuset svédül. És hasonlít a németre, és ott Rathaus. Németül a városháza.
Ha emlékeztek a videó elejéről Birger Magnussen nevére, ő volt az, aki a várost alapította, és erről nincs konkrét információm, hogy amit itt látunk, az tényleg az ő sírhelye, vagy csak egy emlékmű. Azért van járn kírva, ahogy említettem, ő egy államférfi volt, és akkoriban ez valamilyen szintű cím volt, államfő vagy ilyesmi. Erről nincs, ennek sem néztem utána sajnos, hogy a járl az mit jelent, de ő legtöbb szakirodalomban és történelmi könyvben így van megemlítve, hogy Birger Jarl, ahol a járl az nem a neve, hanem a funkciója Stockholm város lapítójának. A svéd parlament bejáratánál állunk. Lehet most annyira nem szép a felújítások miatt, de mindjárt beljebb megyünk. 1897 és 1905 között épült neoklasszicista stílusban Aron Johansson tervei szerint. Svédül Riksdag, a parlamentet jelent. Ez is hasonlít a német Reichstaghoz. Ez szintén ugyanazt jelenti. Hát menjünk be és nézzük meg, milyen közelebbről. Parlamentből kijöve pedig megcsodálhatjuk egy másik szögből a királyi palotát, ahol már voltunk. Kungliga Slottet. Norrbro híd van előttünk. Ez azért érdekes, mert ez volt Stockholm első kőből készült hídja. 1741 és 1803 között épült meg. Tervező pedig Erik Palmstedt nevű úriember volt. Mindig a parlament épülete. Ebből a szögből lehet, hogy sokkal szebb, mint azon a bejáraton, ami bejöttünk, ahol épp renováltak. Svéd zászló ki van téve több helyen. Hát ennyi fért bele ebbe az összefoglalóba, ebbe az összeállításba a Stockholmról. Remélem, hogy élveztétek, és ha igen, akkor, és még nem tettétek meg, akkor kérlek, iratkozzatok fel a csatornámra. Nagyon fontos megnyomni a csengő gombot is, hogy kapjatok értesítéseket a legújabb vlogokról. Persze nyilván van még rengeteg látnivaló itt Stockholmban, de valószínűleg így is elég hosszú lett ez az összeállítás. Remélem, hogy volt türelmetek végignézni. Hát, amit még tudok ajánlani, igazából már felsoroltam, hogy milyen múzeumok vannak. Ezen kívül még van egy skandináv múzeum is, igazából Nordic múzeum, tehát északi múzeumnak hívják, de inkább Skandináviát mutatja be. Ez, amit kiemelnék, de nagyjából már felsoroltam az egészet, főleg Djurgårdenben megmutattam, hogy milyenek látványosságok vannak. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Szép napot nektek, sziasztok!